És pontjuk az első Fleer Retrót. Ez még nem a közös, ez egy saját családé. Két autó és egy pár régi inzert is van benne. Alul még össze van az vágva, ragasztva. Ezt nem lehet így megcsinálni? Ez nincs is értelme. Roncsom. Az első csomag. Dennis Rodman. Tovább. És egy rookie kártya. Pierre Jackson, jól látom. És egy Jordan Base. Mehetünk tovább. Carmelo, Sam Perkins, egy Penny Hardaway insert, és egy Larry Johnson. Ez egy szép darab. Maximum Metal. Ebben lehet jersey? Jersey. Jason Kidd, LeBron James, egy rookie, Rajon Rondo, és egy Grant Hill. Pörgősebben mozogjanak ezek. Ez egy rookie kártya, sajnos. Antoine Walker, egy insert, egy Reggie